Sziasztok! Ha egy kicsit lejjebb görgettek az oldalon, akkor láthatjátok, hogy az első kérdésem az volt, hogy ki a felelős az életedért, ki a felelős a jól létedért. És ahhoz, hogy egy kicsit közelebb kerüljünk a válaszokhoz, először is mondok néhány állítást. A főnököm elcseszte a napom. A párom miatt vagyok boldogtalan. Kiborít a gyerekem. Felemészt a mókuskerék. Nincs időm semmire. Nos, ezekben az állításokban az a közös, hogy a probléma forrása mindig egy külső ok. Rajtad kívül álló okok miatt szenvedsz. Én azt kérdezem tőled, hogy hol vagy te ebben az egészben? Ki irányítja a te életed? És meddig hagyod magad függeni a külső körülményektől? Számomra a Van Brain kineziológia egyik fő pontja, vagy talán a legfontosabb pontja az, hogy segít megmutatni azt, hogy hogyan tudod kezedbe venni a sorsod irányítását. Hogyan tudsz felelősségteljesen gondoskodni magadról. Hogyan tudsz a saját erődre ébredni. És hidd el, hogy képes lehetsz arra, el tudod érni azt, hogy te legyél saját magadnak az úgymond egyenrangú főnöke. Te legyél saját magad legjobb társa. El tudod érni azt is, hogy ha a gyerekednek nehéz napja van, akkor te stabil maradj. És el tudod érni azt, hogy egyáltalán élvezd az életet. Hogyha úgy érzed, hogy tudok ebben segíteni, akkor keresd bizalommal. Köszönöm a figyelmed.